lebonyolítására létrehozott szavazatszámláló bizottság megállapította, hogy minden szavazólap érvényesült, és a jelölt az alábbi szavazatokat kapta. Sipos Ibolya 8 igen szavazat, 4 ellenszavazat, tartózkodás nélkül. A bizottság megállapította, hogy a szavazás jogszabály szerint történt, továbbá azt, hogy a képviselőtestület alpolgármesternek Sipos Ibolya képviselő választotta meg. Gratulálunk neki, eredményes munkát kívánunk! Köszönjük szépen, én is gratulálok a polgármester asszonynak, és jó munkát kívánok a polgármesteri tisztség betöltésére. A kiosztott határozattervezettel kapcsolatban akkor értelemszerűen gondozott vonalra Sipos Ibolyát kellene beírnunk. A többi rész az nem változna. Szerint nem változnának, akkor kérdezem a képviselőtestületet, hogy van kérdése vagy észrevétel a határozattervezettel kapcsolatban.